Hat jetzt für die EVP-Fraktion Herr Szájer. Elnök úr, tisztelt miniszterelnök úr! Azt gondolom, hogy ebben a vitában ugyanott vagyunk, ahol a korábbiakban. Nem hallgat senki senkire. Verhofstadt úr, ön szándékosan engedte el a füle mellett Orbán Viktornak azt a mondatát, hogy keresztényként, kereszténydemokrataként minden üldözöttet szeretne befogadni. Szándékosan engedte el a vitában a füle mellett ezeket a szavakat, mert hogyha igen, akkor hazudott, és az 56-os menekültekkel visszaélt ebben az ügyben, az ő nyomorúságukat használta föl alacsony és kicsinyes politikai célokra. Tisztelt Verhofstadt úr, ön demokratának gondolja-e magát? Ön itt lobogtatja ennek a kérdőívnek a kérdéseit. Ön szerint minden magyar polgárnak, minden nagykorú magyar polgárnak föltenni egy kérdést fontos ügyben, például abban, amit ön idézett, hogy szigorúbb legyen-e a szabályozás valamiben, az miben antidemokratikus? Ezek szónoki kérdések, tudom, hogy ezeket is elengedi a füle mellett, ezért nem kell rá válaszolni. De azt gondolom, hogy süketeg párbeszéde folyik továbbra is, és hozzáteszem, hogy a baloldalon eddig felszólalók, bennünket támadóknak egy jó részének a lelkiismeret furdalását én megértem, hiszen ők nagy gyarmatbirodalmak, olyan országokból származnak, amelyeknek nagy gyarmatbirodalmaik voltak, és ennek következtében egészen más a kultúrája az emberek befogadásának. Magyarország más. Magyarországon nem volt bevándorlás az elmúlt időszakban. Ennek következtében önök nem ismerik, hogy a mi problémánk milyen. Mi az, amikor a határon tömegével jelennek meg menekültek, üldözöttek, és nem lehet a különbséget tenni abban a tekintetben, hogy ők gazdasági menekültek, vagy pedig a politikai üldözés elől menekülnek. Magyarország Svédország után a második ország, amely a legtöbb menekült kérelmet fogadott el az elmúlt időszakban. Abban, hogy a mi tapasztalatainkat is bele szeretnénk vinni az európai szabályozásban, mi az önök problémája? Látom, in 't Veld asszony is csóválja a fejét, hogy valami szörnyűséget mondtam azzal, hogy az önök kultúrája a bevándorlás tekintetében más. Valóban önök hoztak 20 évvel ezelőtt, 30 évvel ezelőtt olyan hibás döntéseket, amelyeket mi nem szeretnénk elkövetni, mert szeretnénk, más a kultúránk, mások a szokásaink, és a magyar lakosság nagyon is óvatos kell, hogy legyen abban a tekintetben, éppen azért, hogy megelőzzük az idegengyűlöletet Európában. A békés együttélés alapvető kérdése Európának. Ebből következően meg kell teremtenünk a feltételeit annak, hogy erre lehetőség legyen. Köszönöm a figyelmet. Das Wort hat für die S&D-Fraktion Herr Weidenholzer. Herr Ministerpräsident, man könnte fast den Eindruck gewinnen, Sie hätten Ihre umstrittenen Äußerungen gemacht, um wieder einmal im Europaparlament aufzutreten. Ganz ehrlich, Sie brauchen solche Auftritte. Kaum haben Sie sich in provozierender Weise zu Wort gemeldet, schwächen Sie das Gesagte.